Ha régóta álmodozol egy csendes, természetközeli helyről, ahol magad mögött hagyhatod a város zaját, akkor ez a Somogyapáti külterületen fekvő kisbirtok épp neked szól. Egy 1503 négyzetméteres telken, vadregényes környezetben áll ez a kb. 70 négyzetméteres, vegyes falazatú családi ház, amely teljes körű felújításra szorul, de hatalmas lehetőségeket rejt magában. A tulajdonilag szerint kivett lakóház, udvar, azaz hivatalosan is lakóingatlan. A házhoz egy 3715 négyzetméteres szánkó is tartozik, ugyanazon a helyrajzi számon, amely kiváló lehetőséget kínál gazdálkodásra, gyümölcsös telepítésre, vagy bármilyen más vidéki álom megvalósítására. Az udvaron dió, szilva, megy és cseresznyefák teszik még varázslatosan fábérunkot. A nyári gyümölcsszület élménye garantált. Ez az ingatlan tökéletes választás lehet annak, aki elvonulna a világ elől, újrakezdésen gondolkodik, vagy csak egy békés, vidéki zugra vágyik, ahol megpihenhet a lélek. Időpontot keressenek minket bizalommal 0670 509 22 37-es számon. Maranyahome.hu, a siker garantált.